szívünkből a szeretetünk ki ne aludjék. Iha gyertyait, el ne aludjék. Édesanyám, köszöntelek, élj soká még. Május első vasárnapja egy olyan ünnep, amely talán a legcsendesebb, de mégis a legőszintébb. Ez az egyetlen ünnep, amelynek fénye soha nem halványulhat el az emberek szívében. Azokat ünnepeljük ezen a napon, akiknek talán a legeslegdrágábbat, az életünket köszönhetjük. Az édesanyákról van szó, akik minden önzés nélkül gyermekeikért mindenre képesek. Ez a nap az övé. Mindegyikünk megérdemel egy-egy szál virágot és néhány kedveset, és úgysem tudjuk megtalálni nekik mindazt, amit eltüntettek, mert egy anya sohasem változik meg, és ha valakire, hát rá mindig számított a gyerek. Ők azok, akikre nem szabad tennünk rosszalló megjegyzést, mert mindenkinek az ő édesanyja a legszebb és a legkedvesebb. Ne feledkezzünk meg róluk. Kívánjunk nekik sok boldogságot és jó egészséget, hogy még sokáig legyen kihez fordulunk, ahogy érezzük, minden veszni látszik. Az édesanyja különleges helyet foglal el a szívünkben. Ő az, aki az örömünkben, bánatunkban először fordulunk, és tudjuk, hogy számára mindig mi a gyermekei vagyunk a legfontosabbak. Gyakran észre sem vettük, mennyit fárad, hogy az asztalon legyen kedvenc süteményünk, hogy mindig legyen tiszta ruhánk, meleg, biztonságos otthonunk. Anya számára mindez természetes. Annyit kér csupán, hogy legyünk jó gyerekei. Néha nem sikerül jónak lenni, néha vállalkozunk, néha legyenek. Előfordul, hogy elfelejtünk valamit, lehet, hogy fontos dolgokat is. Minden évben marad a bajban, amivel sosem feledkezünk meg. Ez május első vasárnapja, ekkor köszöntjük az édesanyát. Anya, Anyukám, mama, édesanyám, nagyikám. anya, ki vigyázz ránk, hogy el ne essünk meleg közben. Anya, kinek búdolása álmomaival. Mindenütt mindig ők várnak ránk, és nem várnak tőlük semmit. Édesanyám csak nézni a szervezét, életed van itt minden, amit fél. Miattad van, te néked zenél, édesanyám, hogy te vidám legyél. Kinyílott az aranyeső, bimbót nyitott minden ág virágba, és fénybe borul most az egész szép világ. Édesanyám ünnepére még a nap is kisütött, nagy örömre, szeretetre, ünneplőbe öltözök. Tulipánok hajladoznak, a kék színűvel felejt, könnyű széllel énekelnek madarak és gyerekek. Édesanyám, köszöntelek, most a meghitt ünnepen, azt kívánom, most és mindig, mindig maradj meg nekem. Anyák, igen téged, virággal köszöntlek, és csak annyit mondok, anyukám szeretlek. Anyukám szeretlek, virággal köszöntlek, mint a gyönge gyökér a jó anyaföldet. Gondoztál nap, mint nap, aztán évről évre, tanítottál dalra, szóra, szívre, szépre. És ma anyáknak napja, mint a maga földet, életadó anyám, virággal köszöntlek. Ünnepültem, mint a madár, pedig kertem sincsen. Virágot is hoztam neked, pedig kertem sincsen. A szeretet az én szerelmem, szívem az én kertem, anyák napján köszöntlek, édesanyám lelkem.
Színes ceruzával rajzoltam egy képet, anyák napján reggel, édesanyám néket. Lerajzoltam én egy aranyos madarat, aranyos madarra aranyos tollakat. Elkészült a madár, nem mozdul a szárnya, pedig hogyha tudna, a vállalra szállna. Eldalolná csöndben, zenéket egy dalban, amit anyák napján mondani akartam. Sütni és levest habalni, takarítani szépen frissen, s jó gazdasszony leszek ám, épp mint édesanyám. Keresek virágot, pirosát fehérek, bokrétába kötöm, s odaadom néked. S nem kívánok én életre egyebet, csak hogy édesanyám, ölelj meg, csókolj meg. Ha én rózsafa volnék, szép bimbókat hajtanék. Lennék tavaszvirága, jó anyám bokrétája. Kismadárka, ha volnék, napestig csak dalolnék, mint a kedves csalogány, hogy örüljön jó anyám. De nem vagyok madárka, sem bimbós rózsafácska. Mondd meg, anyám, mit tegyek, hogy neked kedves legyek? Öntöttem rózsafámat, de nem is hiába, anyáknak jönnek, érezti hajt minden álló. Nyílt tejen rózsafának, úgy tudom a belőle az édesanyámnak. Kis madárka, toljad el, hogy éljen szépen, legyen meg annak az újjónyám szívében. Dalod után nem szól minden válnak, belőle egy kis madárka az újjónyám. Figyelj mindenkor szülői szavára, apának anyának a jó tanácsára. Azt fogadatlan, egyszer majd megbánnom, miért nem hallgatott szülői szavára. Anyai szív, van-e olyan drága ami lenne, amilyen szíve az édesanyának. Ére annyit annak világragyolása, mint az édesanyja szerint mosolygása. Senkinek sem lehet olyan drága gyöngye, mint az édesanyja egy szöntúró könnye. Mint az édesanyját szerető úrunk karja, mely testünket, lelkünket végén akarja. Nincsen a gyermeknek olyan erős válla, mint mikor az anyja épp hajlékban lenne. Nincsen őrzőbangyal az édesanyjánál, éberebb csillag sincs szeme sugaránál. Nincs is annyi áldás, amennyi szok lenne, amennyit az anyák meg ne érdemelnek. Egy kis verses súgott nekem a szeretés dühösét, megtanultam, s el is mondom, édesanyák ünnepét. Reggelimám azzal kezdem, s este azzal végzem, az én édes jó anyámat, áld meg, s adja Isten. Életedbe köröve a gyermek, virág, kit a tavaszi vízterve. Először szólít puha szóval, útvéled, a füledület rólad. Járvítarul, magasodik szálló, szégyes napod nem csúszítja felül. Boldogkor jövető építője, mire kidalsz, ebben lesz belőle. Az anyák halhatatlanok, csak testet, arcot, alakot váltanak. Egyetlen halott sincs közülük, fiatalok, mint az idő. Újra születnek minden gyerekkel, megöletnek minden halottal. Harmadnapra föltámadnak, mire megvilladnak. Adassék nekik gyönyörűség, teremükért örökös hűség. S adassék könny is, hogy kibírják a világ összegyűjtött kényát. Az én édesanyám, galamb lelkű asszony, életpályán Isten, sok rózsát fakaszton. Sugaras a lelkes, a szíve nemes fény, ez drága színarany, az meg szelíd napfény. Megszokott imáját, mikor mondogatja, az égben is értem, jár a gondolatja. Én édesjú anyámnak földön bája nincsen, nagy szeretetéért mind a két kezével áldja meg az Isten.
Ilyen kiápol születésem óta, testemet, lelkemet a bajtól sírja. Ki tanított engem Isten szent nevére, s a bajban, bánat él, ki ölel szívére. Könnyes lesz a szemem, ha róla beszélek, az én édesanyám egy az áldott élek, és szívemnek nincs tett kívánsága vágya, csak hogy őt az Isten eget mondja. Olyan a te szemed, mint a nap az égen, örködve kíséri minden kis lépésem. Ragyogó sugarat szól minden utamra, örködő szemedet felhő, ne takarja. Olyan a te szemed... Jóságos két szemed, őrizőm, oltalmam, mint a fényes csillag, mindig úgy csüng rajtam. Jóságos két szemed, könnyek ne hullasson, mint a fényes csillag, mindig mosolyogjon. A mosolygó arcod nézem, hogy csak forró csókod érzem, tudom, szeretsz édesanyám, szeretlek én is igazán. Ég felé száll imádságom, ami jó van a világon, amit remél kíván szíved, azt mind adja meg neked, legyen örömökkel telve, életednek minden persze. Felnézem a festét, fiatalíti, hogy betakargatja, hogy vonja az iség. Te is így viseld, gondomat úrján, ha lábad nyomád is, hogy ne álljanak. Ha 100 szívem volna, mind érted dobogna, szelíd arcod mind a százban, napfényként ragyogna. Áldjon meg a világot, jártadban keltedben, ahová nézel a virág is, ott nyílik legszebben. Nincs több, csak egy szívem, csak egyetlen egy van, ám, de százszor tudnálok, szeretem már jobban. A te neved zengi minden dobogászok, szálljon rá, édesanyám, mindenki áldászok. Színész szárnyú kis madárka, csicsereg az ágon, tarka szepülő mosolyog, meleg napsugáron. Virágmadás, az én szívem őszintén kívánja, édesanyát a Jóisten öntesse megáldja. Ha csak egy virág volna, én azt megkeresném, ha csak egy csillag gyúlna, fényét ide vezetném. Ha csak egy madár szólna, megtanulnék hangján, ha csak szép s jó volna, édesanyámnak adnám. Lebbennek a levelek, ringanek az ágak, meghajol a kicsi fűszer, hogy a szervé támad. Gyors lábam, ha fut a szél, hullámzik a réz is, édesanyám asztalánál ízesebb a méz is. Tőle távol sortalan kenyér és az étel, édesanyám mosolyánál semmi sem szemlékem. Ő ki nekem a földi életet adta, ő ki szült, s haldon bölcsőnek mondatta, ő ki nevelt, s nevelni ki nem vetülök, ő az anyám, akkor is, ha megtetőnök, ő ki ruházott, mozgatott, szedetett, s amikor nagyobb lettem, puházba fektetett. Alkamban a legszebb szó, ha alkan elszáll, a szívemből mondogathatom, édesanyám. Aki a virágnak kibontod a szírmát, aki óriásra neveled a kisfát, aki a harmatot a fűre leheled, aki zorta lesz tavaszra temeted, aki örök ura vagy a nagy virágnak, áld meg jóság alatt édesanyákat. Elfáradt kékezét simogatsz reggel, napi gondok között visszargass vezetkedj. Szemébe, ha könnyed csillogtat a bánat, ki a legkötő kézen az édesanyákat. Számoltad-e már az erdők levelét, vagy támszálonként a rétegből fülét? Hány a csillag fenn az égen, ha a nap leszáll? Hány facsirta, amitől zengő a határ? Hány vízcsepptől zúgva fatak susogás? Nem számoltam, drága anyám, egyet tudok én, nem adnálok semmiért se. Földkerekén. Drága jó édesanyám, tavasz van a világon, napos le a földre, madár szó a távon. Szívünk világában, szintén szép tavaszon, szeretetnek napja, fürdeti sugárban. Tel van a szívünk, szép madárénekkel, légy megáldva hosszú és boldog élettel. Virágot kerestem, pirosat, fehéret, bokrétába kötöm, s odaadom néked. Nem is kívánok én élettel gyebet, csak az édesanyámat az Isten tartsa meg.
Az én anyukám. Anya szereti a virágokat, ezért otthon is sok virágunk van. Ezen kívül szeret túrázni, kirándulni, és szívesen biciklizik velem. Az én anyukám barna hajú és barna szemű. Okos és mindig nagyon türelmes. Milyen az én anyukám? Külsőre az én anyukám egy magas, szőkés hajú, kékszemű szép nő. Ha valamiért izgulok vagy félek, ő mindig megnyugtat és megvigasztal. Az én anyukám nem ordít, nem kiabál, gondoskodó, jószívű, aranyos. Nem vitatkozik, nyugodt, halk természetű. Ő az én anyukám, és én őt nagyon szeretem. Az én anyukám mindenhol megállja a helyét, ő a legjobb anyuka. Az én anyukám okos, figyelmes, vicces anyai.